cenu dieťaťa, čo skúša prvý krok, cenu otca, ktorý v pondelky i sviatky s tátosom brázdi mnohé križovatky. Nem rettem meg senki, ha sebből kiszököm, de boldog mindenki, ha visszaköltözöm. Tisztelt polgármester úr, felkérem, és mondjam neki beszélni. Vážení darcovia krvi, milí hostia. 14. jún patrí každoročne k Svetovému dňu darcov krvi. Je vyjadrením vďaky dobrovoľným darcom krvi, ktorí pravidelne dávajú životu ten najväčší dar, svoj krv. Práve ona totiž zachraňuje ľudské životy a je preto najvzácnejším darom, aký môžeme druhému človeku dať. Cítim sa poctený tým, že pri tejto príležitosti vás môžem pozdraviť a prihovoriť sa vám na tomto slávnostnom občianskom obrade. Mai jelenlevők nevében és minden kedves véradó nevében a mai ünnepséget a Polgárügyek Testülete tagjainak és kedves polgármesterünknek, hogy ilyen gyönyörű ünnepséget készítettek számunkra. Azt hiszem, egy köszönetet megér részükről is. Köszönöm.